Na, opa. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. És kezdődik. Na. Hú, ez jó. Na, mit találok eddig? Ez. Na jó. Így. Itt is jók vannak. Most akarok, nem kellnek. Azért elveszem, ugye nem, hogyha jön valaki, ne vegyel. Tegyük ide egy olyat. Oda egy olyat. Használjam. Fú, kérlek, ne legyen TNT. Mi ez? Pff, nem tudom. Tűzijáték, nem látom. Oh! Milyen szerencsém van! Vaj, hát ez jó. Ó! Leteszem. Lássam milyen. Kárnak volt. Na, nincs Ender Pearl-öm. Most mivel menjek oda? Hát, hogyha azok megtámadnak, akkor kár. Szerencse. Milyen szettes van ott? Szedjem ki, mi van a ládába. Már csak egy melvért kell, arra nézek. Ez is jó. Így. Ezt is kiveszem. Vegyek még olyat. Na. Hol van? Ender Pearl hamar, meddig nem néz. Nem hiszem, túl erős. Hú. Az meg fog halni, annak most jobb tuszai lesznek. Addig még keresek valamit. Milyen jó. Perfekt. Aranyalma. Már csak aranyalma kell. Yes. Így. Támadjam. Na, támadjam. Aranyalmázom be magam. Ne! Yes! És nyertem! Átvittem! Lássam, látom magam. Szellem vagyok. Yes! Csajszkém van. Na, hellóztok! Ne felejtsetek el lájkolni. Lájkoljátok Impact XZ-t is, és pá!